routine, I think, from now on. So we really would want to, be with you and spend time with you as a team. So thank you, Mohanadasa, again for all your logistics. És hát ki az, aki nem imádná Rádésjámot, amikor olyan csodálatos szeretet és újabb csodák veszik itt körül Krisna-völgyben, és így biztos vagyok benne, hogy ezután a látogatás után ez egy rendszeres látogatássá fog válni, és egy évről évre mindig akkor együtt imádhatjuk majd Rádésjámot. So on that note, I just want to straight dig into today's topic, which I think is really profound for Vaishnava theology and philosophy. És akkor ezzel a gondolattal bele is ugranék a mai nap témájába, ami úgy gondolom, hogy nagyon központi szerepet tölt be a Vaishnava teológiában és filozófiában. I want to talk to you about a revolutionary philosopher of the 12th century. És a 12. század egy forradalmi filozófusáról fogok nektek beszélni. Who really brought back the Vaishnava philosophy in Bharatvarsha and subsequently to the rest of the world. És egy olyan személyiségről, aki visszahozta a Vaishnava teológiát India földjére, és végső soron az egész világra lehetővé tette, hogy kiterjedjen. So before I start, I just wanted to also give a few hints saying that this session is going to be full of Upanishads and Samhitas from the Vedas, so bear with me. On some occasions we might ask you to recite a few verses with us. So please join and participate as much as you can. És ennek az előadásnak a során számos vers fog elhangzani a szamhitákból és az upanishadokból, és néha meg foglak titeket kérni, hogy velem együtt énekeljétek ezeket, amennyire lehetőségetek van rá. And we have wonderful verses from Gita, of course, for a group chanting when we reach there. És lesz egy Bhagavad Gita, közös Bhagavad Gita éneklés is majd, amikor oda eljutunk. Okay, on that note. Om Badram Karanebihi Shruniyama Devaha Badram Pashyema Akshabihir Yajatraha Stirair Tushtuvam Sastanobihi Vyashema Devahitai Yadayuhu Swastinah Indro Vridrashravaha Swastinah Pusha Vishwavedaha Swastinah Tarksho Arishtanemihi Swasti no Bruhaspatir Dadatu Om Shanti Shanti Shantihi Yo Antaha Pravishya Mama Vacha Imam Prashuptam Sanjivayati Akila Shakti Daraswadamnam Anyam Shtahasta Charana Shravanatvagadim Pranan Namo Bhagavate Purushaya Tubhyam Lasatu Shrimadanandatirtenduruno Hrudambare Yadvachaschandrika Swanta Santapam Vinikrintati Padavakya Pramanagnan Pranamya Shirasa Gurun Vyakarishye Yata Bhotam Vishnu Tattva Vinirnayam Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So, what I want to do is over the next 1.5 hours, just dissect this life of Madhvacharya and his philosophy in 3 different phases. Amit a következő másfél órában tenni kívánok, az az, hogy Madhvacharjának az életét és tanításait azt 3 arculatban szeretném bemutatni. Let's first look at this very important concept of the Vayu of the Vedas. Vayu comes very often in all the Vedic Samhitas and in the Upanishads. So it might be a good idea for us to understand who Vayu is first. What does Vayu mean? Who is this Jiva? And what are his characteristics? So we'll spend the first half talking about Vayu. Az előadás első felében Vájúról fogok beszélni, aki úgy elég sokszor fölmerül a védikus irodalomban, és fontos megértenünk, hogy ki is Vájú, ki ez az illető. And then we'll think about the avatars of Vayu. Great philosophers and great people come down to Kali Yuga not because it is beneficial to them, but it is their mercy that they actually impart the knowledge for lost souls.
És ugye Vájú több inkarnációban is megjelenik, így a Kali Jugában is, nem azért, mert neki ez örömére szolgál, hanem azért, hogy az Úrnak a kegyét továbbítsa az elveszett lelkek számára. So I want to tell you about the avatars of Vayu as documented in the Rig Veda, the earliest text of mankind, as we are told. És a Rig Véda leírásait is be fogom mutatni, amelyben Vájú inkarnációiról beszél. Ugye a Rig Véda az a legősibb emberi irodalom. And I think this is important because for all of us as Vaishnavas, Apaurushaya Veda is the supreme source of authority. És ez azért is nagyon fontos számunkra, Vaisnavák számára, hiszen a védák, mint Apauruséja, ugye természet feletti forrásból származó tudás, ugye ez a hitünk alapja. So I'm going to derive our evidences and evidence base from the Vedas, and hopefully we'll be able to discuss with you about the avatars of Vayu. És így akkor ugye ezen az autoritás alapján, akkor Vájúnak az avatárjairól fogok beszélni. And from the Rig Veda we understand that the third avatar of Vayu is Madhvacharya. És megérthetjük, hogy Madhvacharya, ő a harmadik avatárja Vájúnak. So we will talk about the life and pastimes of Madhvacharya, which is wholly inspiring. És akkor Madhvacharyanak a kefteléseiről fogunk beszélni, amelyek nagyon-nagyon inspirálóak. And I hopefully will be able to impress upon you the life of this philosopher that actually is embodiment of how a Vaishnava should be. És látni fogjátok ebből, hogy ennek a filozófusnak az élete mutatja a tökéletes példát, hogy milyennek kell lenni egy Vaisnavának. Yeah. So then we will touch upon, Acharya was here on earth for 79 years, and in that 79 years, he composed so many works, and they are called Sarva Mula Granthas. So we will talk briefly about that. És ugye az Acharya 79 évig tartózkodott a Földön, és összefoglalta a könyveit, vagy a tanításait a Sarva Mula Grantha című művében. So my intention today is not to go through all of the Sarva Mula Granthas, because it will probably take us so many lives to do this. But what I want to do is, I want to crystallize and summarize Acharya's philosophy through the work of Baladeva Vidyabhushana. He is here, right? Baladeva Vidyabhushana. So I want to summarize Acharya's work through the work of Baladeva Vidyabhushana, which is called Prameya Nava Ratna Malika. És amit tenni próbálok, az nem az, hogy összefoglaljam az Acharya teljes életművét, mert valószínűleg arra sok élet kellene, hanem ezt úgy fogom megtenni, hogy Baladeva Vidyabhushana tanításain keresztül fogom összefoglalni, és az egyik könyvére hivatkozott. And then of course we'll have a question and answer time permitting at the end. But in the meantime, if anybody had any pressing questions, please raise your hands and stop me for any discussions or any interactive sessions that we want to have. És a végén igyekszünk időt adni kérdés-válaszra, de hogyha bárkinek valami gondolata, hozzáfűzése van közben, persze ezt jelezheti. I have one, Guruji. I thought that Yamuna Devi is holding the phone, but can't your followers just join through our link, and then you don't have to have the hardship of keeping the... So we have a link, and through YouTube Live they could join. But there is a record? Ő is felveszi. They are recording. Okay. You want to? Okay. So she also wants to. Okay, excellent. So we move on. So who is Vayu? Kicsoda is Vájú? So Vayu is, as I said, the entity, the soul, the jiva, whom we call as the Jivottama. He comes very often in the Upanishads. So ez az illető, Vájú, Jivottama, egy kiemelkedő személyiség, akit sokszor említenek a védák. And I wanted to take the Ishavasya Upanishad because Srila Prabhupada has done a commentary on Isha Upanishad. So I have taken the Isha Upanishad and I picked up a few verses to illustrate how in Isha Upanishad Vayu is celebrated by Swayambhuva Manu in Isha Upanishad.
És az Isha Upanishadot választottam ennek illusztrálására, hiszen Srila Prabhupád ezt hangsúlyozta az Upanishadok közül a leginkább, és látni fogjuk, hogy Swayambhuva Manu hogyan dicsőíti Vájút az Isha Upanishadban. And Swayambhuva Manu considers Vayu as his guru. And why do I say that? Swayambhuva Manu gurujaként tiszteli Vájút, hogy miért is mondjuk ezt? So my apologies, you are not able to see the verses fine here, but I'll recite them for Anejadekam manasa javivo nainad apnuvan purvam arshat taddavato anyan atyeti tishtat tasmin apo matarishva dadati. Pushan ekarshe yamasurya prajapatya vyuha rashmin samuha tejaha yette rupam kalyanatamam tatte pashyami yo asau purusha so ahamasmi vayur anilam amrutam adaidang basmantam shariram. So when you look at these verses in Isha Upanishad, so here Swayambhuva Manu prays to his guru. He says, I'm doing all sorts of karmas. Please offer my karma to Bhagavanta. Please offer my karmas to Krishna. You are the messenger of all the karmas. Please offer it to him. And he qualifies this person as Matarishva. Matarishva. Szóval, hogy Swayambhuva Manu a gurujához imádkozik, hogy kérlek továbbítsd a legfelsőbb úrnak mind a jámbor tetteimet és az áldozataimat, és Matarishvának szólítja őt. And then, of course, he celebrates Vayu as Asau, Vayuhu, Anilam, Amrutam, Pranaha. So ezekkel a nevekkel illeti Vájút. Yeah. So there are various places the pranaha comes. The prana. Today morning we had a lesson on prana and the breathing and so on. Who is the abhimani of prana? Who is that soul that controls inspiration and expiration, looks after our metabolism? Ugye a tegnapi leckén szóba került a pránajáma, ami ugye segíti az elmét lecsillapítani, de ki az a személy, aki valójában a testünknek a működését és ugye ezt az anyagcserét, a levegőt akkor biztosítja számunkra. So the Rig Veda celebrates this tattva, this sentient being who operates under the control of Krishna, but he has a role to play. All the demigods have a role to play in this universe. And the most important role of Mukhya Prana is to control our breathing, inspiration, expiration, control our metabolism, because without metabolism we are not alive. És ugye hát azt tudjuk a Szentírásokból, hogy minden félistennek van egy feladata, amit Krishna bíz rá, és hát persze Krishna erejéből képes ezt a feladatot ellátni, de az egyik legfontosabb feladat az ugye a levegőnek a biztosítása, hiszen légzés nélkül nem élhetünk. And in Brihadaranyaka Upanishad, Vayurvai Gautama Tat Sutram Ayam cha lokaha, paramshta lokaha, sarvani cha bhutani, sandruptani bhavanti. So this is a beautiful verse of Brihadaranyaka Upanishad, which as you know is part of the Shukla Yajurveda. And that describes this Vayu as to what he does. He holds the universe together. He is a Sutram. And that Sutram is the Pranasya Pranaha, which is celebrated in Krishna, which is Mohan Das's one of the most favorite verses. Sutra. So that Sutra of Krishna. So this Jiva holds the universe together, says the Brihadaranyaka Upanishad. Szóval a Brihadaranyaka Upanishad mondja, hogy ez a Jiva, már hogy Vájú, ő az a Sutra, ő az a fonal, aki összetartja az egész létezést. Mai sarvani bhutani, and he says, Mattaha parataram na anyad asti dhananjaya, Mai sarvani bhutani, Sutre manigana iva, as Gita Krishna says. He is the Sutra of the Sutra. This Sutra, who is Mukhya Prana, who operates under the control of Krishna, also holds the universe together. És természetesen Krishna, ő a szútrának a szútrája, vagyis ő az, aki az eredeti összetartója, fonala az univerzumnak, de Vájú az ő irányítása alatt tevékenykedik, és hát ő segít összetartani. So that is in the Brahmanda, right? That is in the Brahmanda universe. But whatever is in Brahmanda is also in the Pindanda. Whatever is there in the macrocosm is also in the microcosm. And that is how we do the contemplation as Vaishnavas, right? És ugye itt hallottunk most akkor a Brahmandáról, ami az univerzumot jelenti, de ami a makrokozmoszban jelen van, az van jelen a mikrokozmoszban, vagyis a testünkben is, és így meditálunk mi Vaisnavák. So the Pindanda concept of prana is discussed
elaborately in Prashna Upanishad. Prashna Upanishad of Krishna, Prashna Upanishad of Atharva Veda. It is discussed elaborately about how this prana is like if this beehive is the body, and if all these bees are like the Abhimani Devatas, like Indra, Surya, and so on, who are doing various works. They have a head, Madhukara Raja, the queen bee. And this Upanishad, Prashna Upanishad, describes this king of the bees as Mukhya Prana. When the king bee or the queen bee leaves the hives, all other bees have to leave. When the queen bee comes back to the beehive, all other bees have to come in. And that is how the Upanishads describes the role of Mukhya Prana. When he leaves, under the direction of the Supreme Paramatma, all other Abhimani Devatas leave, and then along with them, the Jiva leaves with its Sukshma Sharira, which we discussed this morning. És ugye az Atharva Véda egyik Upanishada pedig azt a példát mondja, hogy a testünk olyan, mint egy méhkas, amelyben különféle méhek tevékenykednek, ezek ugye különféle félistenek, de van egy kiemelkedő méh köztük, aki ugye a királynő mondjuk, és hogyha a méh királynő elhagyja a méhkast, akkor az összes többi méh is elhagyja, és amikor ő visszatér, akkor az összes többi is visszatér vele. Ugyanígy ugye a legfelsőbb vezetője, úgymond a méheknek, ez a paramátma, tehát amikor a paramátma elhagyja a testet, akkor a vájú vezette félistenek is elhagyják, vagyis hogy akkor hal meg valaki, és akkor ez a szuksma sarira, vagyis hogy a finom fizikai test, akkor szállítja majd a lelket az egyik testből a másikba, és ugye erről beszéltünk reggel a leckén. So hopefully over the last few minutes I was able to inform you and give you some information about the Vayu comes, the philosophy of Vayu actually comes from the Vedas. And that is how we build the philosophy. És azt is próbálom majd bemutatni, hogy hogyan Vájúnak a filozófiája, az, hát hogy az, ez ugye a Védákból származik. So here is a question, a small little question to van egy kérdés hozzátok, to wake you up. I know kicsit you're all fölébredjetek. eyes open, but I want to wake you up. Anybody wants to tell me what is the meaning of Vayu? Has anybody heard of any meanings of Vayu? What does it stand for? Persze tudom, hogy már ébren vagytok, de azért megpróbálok titeket még jobban fölébreszteni azzal a kérdéssel, hogy tudja valaki a vájú szónak az eredeti jelentését? No problem. So here is the answer here. So this is I've got the answer here. So one of the beauties of Sanskrit is it's purely etymological. Every word in Sanskrit is 100% etymological. It's not like an English language where you have a noun and that's no. Everything is etymological and you break it open. Az a csodálatos egyebek mellett a szanszkritban, hogy minden szó így etimológiailag, hát így teljesen jelentéssel bíró, vagy így elemezhető. Nem csak úgy, mint az angolban, hogy így random használják a szavakat, hanem mindegyik lebontható, és mindegyik így, hát etimológiailag érthető. So when you do the etymology of Vayu, Va, Aya, U, Vayu. That is how the etymology of that word is. Va, Aya, and U. Ugye ez a három része. Va, strength, bala. Va means erő, mint hogy bala. Aya means knowledge, jnana. Aya is knowledge, jnana. U stands for Utkrishta. Utkrishta means the highest levels. The highest levels of strength and knowledge among the jivas. We are talking about jivas like us. Yeah? Among the jivas, the one that has the highest knowledge and the highest strength is given a name called Vayu, but actually in Sanskrit, nothing is a noun. Everything is an adjective because it describes something. Mi a now, hogyha valaki megmondja? So, the now. Főnév. Igen. Hogy, igen. Tehát, hogy a szanszkritban nincsenek csak főnevek, hanem mindegyiket igéből képezzük, és akkor itt arról van szó, hogy a lelkek, a dzsívák közül a leghatalmasabb, ugye ez az Utkrishta, hogy a legkiemelkedőbb, a leghatalmasabb a lelkek közül, akinek a legnagyobb a tudása, akkor ő Vayu. So I'm talking about the jivas, that is us, the ksharas, the kshara purushas described in chapter 15 of Gita, 16th verse. So, ugye a Gita 15. fejezete összefoglalja a dzsívákról, vagyis a rólunk szóló tudást, és akkor közülünk a legkiemelkedőbb Vayu. So the Rig Veda Samhita,
the Rig Veda Samhita, 141st Sukta is called Prana Agni Sukta. Prana Agni Sukta of the Rig Veda. Okay? That actually describes who this Vayu is, what are his avatars. Okay? So I'll just take you through the verse. Szóval a Rigvédának az első fele a vájúról beszél, hogy ki is ő valójában, és most ezt fogom bemutatni. Okay? So whenever you recite Vedas, you always acknowledge the Rishi and the Devata and the Chandas in which the mantra is. So the Rishi for this is Dirgatamaha Vayu Devata Jagati Chandas. Amikor védikus mantrákról beszélünk, akkor mindig meg kell jelölni a risit, a csandant, az versmértéket, amiben ez leírásra kerül, és most ennek a versnek a risie az itt vájú. Yeah. So that is how it's got several rigs or mantras, whereas but the first 5 mantras of the Pranagni Sukta is called Balikta Suktam, and it's got 5 mantras. Anybody wants to tell me what does that 5 and prana, what does that remind you of? 5 and pranas. Mert itt erről az 5 versről beszél, ami a vájút magyarázza el, és az a kérdés, hogy van-e valami, ami eszetekbe jut arról, hogy 5 és hogy vájú. So what are the 5? Prana, apana, vyana, udana, samana. So the 5 components, aspects of prana. So the first 5 mantras celebrate this entity called Vayu Tattva. So what I'll do is I just want to recite this because it's such a beautiful Rigveda mantra that talks about Vayu, and it tells you what are the 3 avatars of Vayu. Okay? Mert ugye itt ez az 5-ös szám, ez képviseli a vájúnak az 5 féle felosztását, az 5 féle életlevegőt, és ez az 5 vers leírja vájú 3 fő inkarnációját is, és elismétlem, mert annyira gyönyörű. We will do some few words. So balikta tadvapushédái darshatam devasya bargaha sahaso yato jani yadim upahvarate sadate matihi ritasya dena janayanta sushrutaha pruksho vapuhu pituman nityashaye dvitiyam ashapta shivashu matrushu Tritiyam Rishabhasya Dohase Dashapramatim Janayanta Yoshanaha. And it goes on. I've just recited the 3 verses that actually summarizes the 3 avatars of Vayu. Most ez első 3 vers volt csak, és ez a 3 avatárát Vájúnak felsorolja. So the first avatara, Rigveda, Dirgatama Rishi, who has seen this, and this is an Apaurushaya text, says the first avatara is called Mati. But before I go to that, it celebrates this Vayu as Balikta Tad Vapushe Dai Darshatam Devasya Bargaha. So what is Balikta? So again, as I said, every word in Sanskrit is etymological. So what we do is we separate Balikta to Bhat Itta Darshanena Tatam. Darshana means knowledge. Tatam means all pervasive. So this being has got all pervasive knowledge, and he is Bhat. Bhat means strength. He is of full knowledge and he is full of strength. That is how it says Bhat Balikta Tad Vapushe Dai Darshatam Devasya Bargaha. And we were discussing this at some point. Bargo Devasya of Gayatri, whereas here is Devasya Bargaha, because let's not go there. But anyway, so that is Balikta, that will be another 20 minutes. So that is Balikta, that is Vayu. And it says the 3 avatars. Szóval Vájúnak a 3 avatárja közül, de előtte miért rátérne, arról beszélt, hogy Vájú, neki a tudása az mindenre kiterjedő. Igen. So the first avatara is described as Matihi. És mindenre kiterjed, és végtelen nagy a tudása, és az ereje is nagy, az még fontos. És az első avatár, őt úgy hívják, hogy Matihi. Does anybody want to take an informed guess as who that Mati means? Matihi, Mati. Mati means knowledge. That one who is of got supreme knowledge. Of Ramayana, Rama's servant. Who is that? Ki az az illető, aki a Rámájánban szerepel, és nagyon nagy tudása van, is Hanuman. és ő Hanuman, ő az első avatárja Vájúnak. Yeah, so the Mati describes Hanuman, and actually the Rigveda mantra, and this is very, very interesting. Even before the Ramayana happens,
Rigveda, as you know, is eternal. Rigveda documents all these avatars. These are all the avatars that are going to happen in Ramayana and Mahabharata. Everything is there in the Vedas. And that is what the Puranas celebrate and discuss, isn't it? So this is a classic example of how it describes Hanuman. Hanuman. Hanu means jnana. Hanuman means jnanavan. That person who has supreme knowledge. Of whom? Not of cats and dogs and other things. Knowledge of Parabrahman, Paramatma, Krishna. Szóval itt ugye arról beszél, hogy Hanumánnak végtelen tudása van hát ugye Krisnáról, a legfelsőbb úrról, nem csak valami kutyákról, macskákról, és azt mondta, hogy milyen érdekes az, hogy a Rigvéda ugye jóval a Rámaján és a többi Purának, ugye Itihászának a leírása előtt íródott, de már előrevetíti ugye a Rámajánnak az egyik szereplőjét, jelesül, hogy Hanumánt, és hogy valójában ugye a Puránák erre szolgálnak, hogy a Védákban rejlő személyiségeket akkor úgy részletesen kifejtsék és így dicsőítsék. And the second avatar it describes as Pruksho vapuhu pituman nityashaye dvitiyam ashapta shivashu matrushu. Okay? Pruksho, it is the second avatar of Vayu is called Pruksha. Pruksha Kshayakari. So this one in Dwapara Yuga, when Krishna was there, he was one of the brothers of Arjuna, Pruksha Kshayakari. He killed the maximum number of enemies in Mahabharata. És a második avatáról azt mondja ez a vers, hogy ő majd a Dvápara jugában fog megjelenni Krishna társaként, és ő az, aki a legtöbb démont megöli a Mahabharatában. So I'm going to ask you, who is that character of Mahabharata who actually killed most? So there were 18 Akshohinis, right? 7 on this side and 11 on the other side. So there was this guy in the Pandavas, one of the Pandavas, who killed the maximum number of Akshohinis on the other side. It was not Arjuna. És ki az az illető, kérdezem most tőletek, ugye 18 aksahuni volt a Kuruksétrai csatában, 7 az egyik, 9 a másik oldalon, és ki volt az az illető, aki a legtöbb aksahunit semmisítette meg, annyit segítek, hogy nem Arjuna volt az. So the Mataji got it absolutely right, Bhimasena. És a Matajik jól mondták, Bhimasena az illető. Bhimasena. He killed the maximum number of people. Next to that was Ashwatthama. Arjuna was third in that Mahabharata. In the kill. So there is a gradation of how many enemies were killed by various jivas when you look at Mahabharata in detail. So this Bhimasena, the man of strength. So as I said, Vayu is strength, Bala, Batu Itta means strength. So Bhimasena shows in Mahabharata through his strength that he killed so many in the Kauravas side. És akkor ebből is láthatjuk, ugye volt egy ilyen sikerlista, hogy Bhima ölte meg a legtöbbet, és Ashwatthama a második legtöbbet, és Arjuna csak a harmadik legtöbbet, és ebből is láthatjuk, amit a Rigvéda mond, hogy Vayu, ő mennyire erős, mert ugye itt Bhima volt az, aki a legtöbb démont megölte. And here is a very interesting verse. Bhima was not just a ferocious eater and full of strength, but he was very, very knowledgeable. Okay? Look at this verse. Pruksho vapuhu pituman nitya ashaye dvitiyam ashapta shivashu matrushu. What that means is there are so many words there. Shapta means 7. Shiva matrushu. Shiva means what? Mangala. That which is pure is all Shiva. Matru means what? Shabdas, scriptures. So this entity called Pruksha, Bhimasena, was not only full of strength, but he was constantly loitering around just the 7 scriptures. The 7 primary scriptures, he was constantly thinking about it, says the Rigveda. Szóval a Rigvéda azt mondja, hogy Bhimasena nem csak nagy falánk volt és nagy erős, hanem igazából nagyon nagy tudása is volt, és a 7 fő szentíráson mindig azon gondolkozott, és teljesen tudatában volt azoknak. So if you study the Mahabharata, the 100,000 verses and the conversations that Krishna has with Pandavas and the conversation between Bhimasena and Krishna and the Pandava brothers, and you follow the life history of Bhimasena and study this, you will realize he shows everywhere in jnana and his bala. Hogyha tanulmányozod a Mahabharatának a 100 000 versét, és azokat a beszélgetéseket, amelyeket Krishna a pándavákkal folytat, akkor láthatod, hogy Bhimasénának milyen hihetetlen tudása van, ezt az egész szentíráson keresztül ennek a tanújelét adja. So I'm just giving you a new idea here, isn't it? Because
Arjuna received the Gita from Krishna. Yeah. Why did he not choose Yudhishthira? Why did he not choose Bhimasena? Why did he not choose Nakula Sahadeva? So those are all the philosophical discussions that happen. But that is for another day. But what I'm trying to impress here is the second avatara of Vayu called Bhimasena was not just full of strength, but also full of knowledge. Ugye, mert az is egy érdekes téma lehetne egy másik előadásnak, hogy vajon Krisna miért Arjunának adta át a Bhagavad Gita tudásanyagát, miért nem Yudhishthirnak vagy a többieknek, miért nem Bhimának, de ez egy más téma. De minden esetre ez egy új aspektus, amit próbálok Bhimáról mutatni, hogy nem csak erős, de nagyon nagy tudása van, és ő Vayu második inkarnációja. Yeah. And then the Rig Veda goes, there is a third avatara that happens in the Kali Yuga. So we have done Rama. So who is going to tell us in which yuga was Ramayana? And which yuga was Mahabharata? Mert ugye van egy harmadik avatárja Vájúnak, az első, ugye melyik korszakban játszódik a Ramayana, hogyha elmondanátok? Which one of the yugas? Treta Yuga. Ez a Tréta Yugában játszódik. Dwapara Yuga is our Mahabharata. Ugye a Mahabharata játszódik a Dwapara Yugában. And then the Rig Veda says, in Kali Yuga, there is going to be another avatara of Vayu, and it says, Tritiyam asya vrishabasya dohase dashapramatim janayanta yoshanaha. And it labels this person, or this entity that appears in Kali Yuga as Dashapramati. That means the 10 supreme qualities. And I'll come to that in the next slide. At what those 10 qualities are of Bhimasena, we just don't just realize that. But what are the 10 qualities that we need to acquire for us to attain that level of knowledge and strength to pray to Krishna? Okay, so I'll come to that slide. És a Rig Veda azt is említi, tehát, hogy a Kali korszakban is megjelenik Vájúnak egy inkarnációja, és akkor ezekkel a szavakkal dicsőíti őt, és hamarosan az is ki fog derülni, hogy mi az a 10 fő tulajdonsága ennek az avatárnak, amire nekünk is szert kell tennünk ahhoz, hogy ahhoz a szükséges erőhöz és tudáshoz hozzájussunk, amellyel megfelelően tudunk Krishnához fordulni. So in summary, this slide, every word seems the same thing. Vayu is the same. Matarishva means Ashapta Shivashu Matrushu is Matarishva. That is the etymology. So they all talk about the same entity. És ezek a versek mind ugyanarról az illetőről beszélnek. So now we come to the third avatara. This is the main focus of today's talk. So to come to Madhvacharya, I had to give you this background and introduction. Ahhoz, hogy eljussunk Madhvacharyahoz, aki ugye a harmadik avatárja Vájúnak, ahhoz ehhez a bevezetőhöz volt szükség, de ő lesz a fókusza a mai előadásunknak. So, as I said, Rig Veda celebrates him as Dashapramitim Madhvam. És ezt mondja a Rig Veda, itt Madhva nevét dicsőíti. So who is this Madhva? So the basic idea there is all 3 avatars of Vayu show 10 characteristics. Yeah, 10 characteristics called Dashapramati. És itt láthatjuk, hogy 10 tulajdonságot dicsőít Vájúval kapcsolatban a Rig Veda. So it will resonate with the Vaishnavas. What is the first quality? Bhakti. Mi az első tulajdonság? A bhakti. Jnana, Vairagya, Prajna, Meda, Dhruti, Sthiti, Prana, Yoga, Prana and Bala. So these are the 10 strengths that are described in the Vedas about who this Dashapramati is. And the philosophy there is, if we need to reach that level of perfection as devotees, this is the step, Jnana, Bhakti, Vairagya, which is primary requirement, isn't it, for our spiritual progress. És ugye ez a 10 tulajdonság, amit említésre kerül, és ezeknek a tulajdonságnak az elsajátítása azok a lépcsőfokok, amelyek ugye a tökéletességhez vezetnek, mint amilyen az odaadás, a tudás, a lemondás. And here is another interesting observation of avatars of Vayu. In the first avatara, Vayu comes as Hanuman Mati, who is a brahmachari. És egy másik érdekes megfigyelés az Vájú avatáraival kapcsolatban, hogy az első inkarnáció Hanuman, ő brahmachari. The second avatara, Bhimasena, Kshatriya, and he is a grihastha. És a következő avatárában ugye Bhimasena, ő kshatriya és grihastha. And the third avatara is Madhvacharya, who is a sannyasi.
És a harmadik avatár Madhvácsária, ő pedig szannyászi. So what does it tell us? That liberation is not just for the brahmanas. Liberation is for, we are all eligible for moksha or mukti. Whether you are a brahmana, kshatriya, vaishya, shudra, whether you are a brahmachari, grihastha, vanaprastha or a sannyasi, we are all eligible for moksha. And you would be surprised, in the 12th century, Madhvacharya was the first philosopher who actually said, everybody is eligible for liberation. It is not just the brahmanas or the sannyasis. Everybody is eligible for moksha. És mi az, amit tanít ez nekünk? Hát azt, hogy a tökéletesség elérése, a felszabadulás, ez nem csak a brámanáknak és a szannyásziknak a privilégiuma, hanem a varnásam bármelyik kategóriájában ez elérhető. És talán meglepő számotokra, de a 12. században Madhvácsária volt az első filozófus, aki ezt tanította, hogy független az élethelyzettől mindenki alkalmas a lelki tökéletességre. So I hope I was able to give you an overview of the avataras of Vayu, and you could spend the whole lifetime actually studying these characters and understand the philosophy behind it. Most csak egy rövid összefoglalását adtam Vayu inkarnációinak, de egy egész életet lehet tölteni az ő tulajdonságaiknak és filozófiájuknak a tanulmányozásával. Yeah. So if there are no questions at this point, I'll move to the next stage of the presentation. Now the picture that I have here, that some of us have in our house, actually shows Hanuma, Bhima and Madhva. Itt látjátok, akkor most tovább lépünk az előadás következő részére, és ezek a képeket mi otthon a házunkban tartjuk ezt, ugye a három avatárt mutatja, Hanumánt, Bhimát és Madhvácsáryát. So now let's move to the more interesting aspects. I think I've spoken enough serious philosophy and etymology and so on. So let's go to some lighter aspect of this presentation. Azt hiszem, hogy ideje, hogy egy kicsit könnyebb témákra elvezzünk. Most elég sokat beszéltem ugye ezekről a filozófikus és nyelvi témákról. Yeah. So you may ask the question, why do great acharyas actually appear on earth? Why do they come on earth? Lehet, hogy fölmerül a kérdés, hogy miért jönnek el a földre az ácsárják. Anybody wants to contribute here? There is a famous verse in Gita, isn't it, that Krishna says, whenever something is there, I do something. So, mert a Gítában meséli Krishna az, hogy amikor ez meg ez történik, akkor én ezt meg ezt csinálom. Anybody wants to recite that Szeretné ezt elmondani? Hare Krishna, wonderful, wonderful. So yes, whenever there is deterioration, degradation in the society, either Krishna himself comes down in his various avatars, or he sends his messengers. He sends his messengers to come down and sort these, lost souls on earth. És igen, ugye ezt mondja a Gita, hogy amikor a vallás gyakorlása hanyatlóban van, akkor vagy Krishna jelenik meg avatárként, vagy elküldi a követeit, hogy megmentsék az elveszett lelkeket. And that is exactly what Vayu had to do upon command from Krishna, as I stated in the very first line of Balita Sukta. So Madhva appears in the 12th century in Bharatvarsha. És pontosan ez történik, hogy Krishna utasítására Vayu eljön Madhvácsáryaként a 12. században. So I'll give you a brief background of what was going on in the 12th century. Then you will actually understand the importance of this man who has actually revived Vaishnava Dharma. És hogyha picit elmesélem nektek a történelmi hátterét a 12. század Indiájának, akkor fogjátok valójában megérteni, hogy ennek az embernek a jelentősége milyen nagy, hogy visszahozza a Vaishnava filozófiát. So in the 12th century, original Vedic Dharma was deteriorated. Az eredeti védikus dharma teljesen elveszett a 12. században. And there were invasions from above. We had invasions. We had Islamic invasions that were going on and destroying all the Vaishnava temples. Ugye iszlám megszállás alatt állt India ezekben az időkben, elpusztított sok templomot. And in that part of the world, Nastika traditions were also blossoming. And what are the Nastika traditions? Buddhism, Jainism. So they were all proliferating at that point of time in the 12th century. És ugyanezekben az időkben ezek a násztika tradíciók is nagyon terjedőben voltak, mik is ezek a násztika tradíciók, hát ugye jainizmus és buddhizmus, ezek is úgy nagyon virágoztak Indiában. Vaishnava Dharma was actually lost in that part of the world in India.
És Indiában a Vaisnava dharma elveszett ebben az időben. There was a lot of confusion around what is moksha, what is salvation, what is the purpose of life, what is liberation. So all these bigger questions that of course nobody asks, only we ask but not those outside. Nobody asks but some people ask, but there also there was a lot of confusion. És hát azokban a kérdésekben, hogy mi is a valódi felszabadulás, mit jelent a mukti, mi a célja az életnek, hát ezekre teljesen zűrzavaros válaszok voltak, és hát sokan nem is kérdezősködnek e felől, ugye persze a bakták érdeklődnek, de nagy zavar volt a fejekben Indiában erről. And folks started asking, who is God? Forget about Krishna, who is God? That there was a question. And there were the Mayavadins who had taken over India at that point of time and said, I am God. És akkor ugye ez a tudás, hogy Krisna Isten, ez teljesen elveszett, és ugye az embereknek a fejében csak egy ilyen kérdőjel volt, hogy most akkor kicsoda Isten, na ekkor jöttek a májavádik, és azt mondták, én vagyok Isten. So that was the background. It was a very, very tumultuous, very disturbing part of history in the 12th century in Bharatvarsha. És Indiának ez a történelmi időszak egy ilyen nagyon szörnyű, nagyon zavaros időszak volt így lelki szempontból. So at that point, there is this avatara, there is this appearance that happens, not in a palace, not in a rich man's house, it happens in a corner of South India, called the state of Karnataka. És ezekben az időkben jön el ez az avatár, ugye, nem egy gazdag családban, nem egy király palotájában, hanem Dél-India egy kis szegletében, Karnátakában. And as you know, there are 25 states in India, and population of most of the states is more than Hungary, I have to say. És ugye 25 állam van Indiában, és minden egyes államban sokkal többen laknak, mint Magyarországon. So there's just lots of things going on. So in this big state called Karnataka, there was a small little town called Udupi, and then 10 miles from this town called Udupi, there was a very, very basic village called Pajaka. És akkor ebben az államban, Karnataka államban van egy kicsike városka, Udupi, és ettől 10 mérföldre található So Pajaka. So Pajaka Kshetra, that is where this appearance happens. So this is again a consistent theme, isn't it? So the great philosophers, Jesus, they were all not born in some palaces. They are born in humble backgrounds. And what do? They revolutionized the world. This is exactly what Madhva did. Hasonlóan, mint hogy ugye a nagy filozófusok közül sokan, például Jézus is nem valami kiemelkedő családban, csak nagyon szegény családban jött a világra, de aztán ugye nagy lelki forradalmat vitt véghez, Madhvácsára is ugyanezt tette. So this revolutionary philosopher appears in humble backgrounds and actually shakes up the philosophy at that time. He really shakes up. The whole of Bharatvarsha was full of Mayavadins. And this guy comes, shakes it up, upside down. És akkor egy ilyen nagyon szerény háttérből jelent meg Madhvácsárja, de gyakorlatilag fölrázta egész Indiának a filozófiáját, mert mindenhol a májavád filozófia uralkodott, és ő meg teljesen így megrázta őket. So, I've given you the historical background in which Madhva's appearance happened, but then how do we know the life history? So that is the next part of my talk, is actually to understand what was the life history of the Acharya and how can we learn from the Acharya and how do we conduct our lives. So that is the next part of my talk. But I think at this point we have to be grateful because there are great souls who have actually documented the lives of great individuals who were alive several hundred years ago. If they had not documented these, then we would not have these information. So the life history of Madhvacharya was documented by a great soul called Narayana Panditacharya, and he wrote a book called Madhva Vijaya. És ugye az előadás következő része arról beszél, hogy hogyan is tudhatunk Madhvácsárjának az élettörténetéről. És itt azért ki kell fejeznünk a hálánkat azoknak a nagy személyiségeknek, akik itt a történelem során dokumentálták, leírták ezeknek a kiemelkedő tanítóknak az élettörténetét. És ez az úriember, Narayana Panditacharya volt az, aki lejegyezte részletesen Madhvácsárjának az élettörténetét a Madhva Vijaya című művében. So what Narayana Panditacharya does before actually celebrating his guru is he celebrates Krishna.
he prays to Krishna, and then he composes the work. So what we will do is I've asked our group to recite the Mangalacharana, the very first verse that Narayana Panditacharya said, and hopefully with every line we can get you to recite that, which celebrates Krishna. És ugye Narayana Panditacharya mielőtt a saját guruját, Madhvacsaryát dicsőíteni a művében, előtte Krishnának ajánlja a hódolatát, és most készültünk itt a csoportunkkal egy kis felolvasással, lesz az Mangalácsaranát felolvasnánk, és ez Krishnát dicsőíti, remélem ti is be tudtok kapcsolódni. So it goes like this. Kantaya kalyana gunaikadamne mastunata Pratima Prabhaya Narayanaya Akila Karanaya Shri Prananathaya Namaskaromi. So that is the verse. So let us recite. I will break it open. So let us recite. Kantaya Kalyana Gunaika Damne. Kantaya Kalyana Gunaika Damne. Navadyunata Pratima Prabhaya. Dyunata Pratima Prabhaya. Narayanaya Akila Karanaya. Narayanaya Akila Karanaya. Shri Prananathaya. Prananathaya. Namaskaromi. Namaskaromi. My prostration to the resplendent Lord Narayana, the prime abode of every auspicious attributes, the efficient cause of all of existence, the master of goddess Mahalakshmi and Mukhya Prana, and similar in splendor to the rising sun. And then he starts the work. So what I want to do is, this is a huge work, Madhva Vijaya. It has got about 17 sargas, so we don't have time to do this. I'm going to do a cartoon version of this, picking up major events in Acharya's life. Szóval itt a szerző hódolatát ajánlja a legfelsőbb úrnak, és aztán belefog a művébe, ami 17 részből áll, ugye ez egy nagyon kiterjedt irodalmi alkotás, de csak egy ilyen rajzfilm verzióját fogom adni nektek. So the first point is, Madhvacharya's parents were called Madhyageha and Vedavati. So they were humble brahmanas in a village in Pajaka Kshetra with very meager backgrounds. És az ő szülei nagyon szegény brahmanák voltak, Karnátakának. So they had two sons, but unfortunately the two sons had passed away, and they had a daughter, and the family wished for a son. Ugye 2 gyermeke volt ennek a házaspárnak, de sajnos mindketten meghaltak, volt egy lányuk, de nagyon szerettek volna egy fiút is. So they used to go to this temple in Udupi called Ananteshwara, which is still there. You can actually visit and go to the temple. And they used to visit the temple every day. They used to walk to Udupi for 12 years and say, please give us a noble son. And after their prayers, one day what happened was, there was a divine call by a chap who climbed up this stamba and said, there is going to be a birth of a great philosopher who is going to change the world. This last part. Yeah, so there is going to be the appearance of a great philosopher who is going to change the world. And who said that? There's some random guy who just stood up and said this. Oh, yeah. Szóval a Madhvacsáryának a szülei 12 éven át látogatták ezt a templomot, ami a Udupiban mind a mai napig megtalálható, és azért imádkoztak, hogy bárcsak egy nemes lelkű fiunk születne. És akkor egyszer csak jött egy valamilyen küldött, valami kiemelkedő személyiség, aki azt mondta, hogy hamarosan alá fog szállni egy nagy lélek, aki megváltoztatja itt a világot. So Madhyageha and Vedavati, they thought maybe it is about us and maybe we are going to have a son, and that's what happened. So Madhyageha and Vedavati, they had a son. He was called Vasudeva. És akkor Madhyadéhának és Devavati, ők ugye férj és feleség voltak, és gondolták, hogy jó lehet, hogy a mi fiunk lesz majd ez, aki megváltoztatja a világot, és így is lett. Megszületett a gyermekük, akit Vasudeva. So that was Madhvacharya's childhood name, Vasudeva. So Vasudeva, így hívták gyermekkorában Madhvacharya. So this Vasudeva was no ordinary kid, and he was very naughty, running around, doing all sorts of stuff that Narayana Panditacharya documents, all sort of stuff. When he was 1 year of age, he was crying in the cradle, and he had a sister called Kalyani.
And the Kalyani were trying to pacify this brother, but he would not stop crying because he was hungry, but the mother was not there at home. Nem volt egyáltalán közönséges gyermek, Vasudeva különféle csodálatos tetteket hajtott végre. Volt neki ugye egy testvére, nővére, aki egyszer, amikor sírt Vasudeva, akkor próbálta megnyugtatni, de ő nem nyugodott meg, mert nagyon éhes volt, és az anyukája nem volt otthon, hogy megetesse. So unfortunately, Kalyani was only some 7 or 8 years old, so she somehow wanted this baby to stop crying. So what she did was, she went and picked up horse gram. Horse gram is fed for the horses, it is not for humans, the horse gram. So she goes and picks up the horse gram and feeds that to the baby. És akkor hát Kalyani, aki akkor csak 7-8 éves volt, nem tudta, hogy mit csináljon, és akkor végül kínjában egy ilyen kis lóabrakot szedett össze, és azzal letette meg a kisbabát, hogy megnyugodjon. So the mother comes home, the child is not crying, but then the daughter explains what's happened, and then the mother tells the daughter of, how can you give horse gram to this 1-year-old boy? He is going to die. He will not be able to digest this. És akkor hazajön az anyuka, látja, hogy a kisbaba ő nem sír, és hát Kalyani elmondja, hogy hát igen, anya, az történt, hogy abrakot adtam a gyereknek, és akkor az anyuka mondja, hogy tehettél ilyet, hát nem fogja tudni megemészteni, meg fog halni. But nothing happens to this boy. Vasudeva is absolutely fine, running around as naughty as he can be. And this story, this very first incident in the first year of life actually gives an illustration that this is no ordinary person who is here. He has immense strength. És ugye a kisfiúnak viszont semmi baja nem lett, ugyanúgy rohangált, mint azelőtt, sőt, még ugyanolyan huncut is volt, és ez is már az életének az első évének ez a kis epizódja is mutatja, hogy ő nem egy közönséges személyiség, hanem kiemelkedő erővel bír. When he was 3 years old, he starts showing miracles. He does things that nobody can explain. How can this 3-year-old boy do things? So there is a documentation in 3 years. His father, Madhyageha, as I told you, is a poor brahmana, isn't it? So to sustain, he borrows money from a lender. És 3 éves korában elkezdett csodákat véghez vinni. Az egyik ilyen például az volt, hogy ahogy említettem, az édesapja, ő nagyon szegény volt, és el kellett mennie, hogy kölcsönt kérjen. So one day, the lender comes home and says, I have lent you this much gold coins, please can you give it back? És akkor aki a kölcsönt adta, akkor egy nap ellátogatott hozzájuk, és mondta, hogy na, ennyit adtam kölcsön, ennyi aranypénzt, kérem vissza. But this brahmana doesn't have money to offer, and he is stuck. So at that point, Vasudeva goes to his dad and says, Dad, mom is calling you for lunch, can you come over? És akkor ugye hát kérik vissza a pénzt, de sajnos nem volt a brámanának pénze, hogy vissza tudja adni, és ezen a ponton Vasudeva jön, és mondja, apa, anya hív, hogy gyere ebédelni. But a true brahmana, it is said in the scriptures, if he has borrowed money from somebody, and if that person comes home, for food, comes home for the money, and if you are not able to give the money, then you can't have food, because you have failed in your duty to actually return the money to that person. És hát ugye a brámana dharma az azt mondja ki, hogy ha valaki tartozik valakinek, és ez az illető jön, hogy a tartozását behajtsa, és nem vagy képes kifizetni, akkor nem ehetsz, hiszen nem hajtottad végre a kötelességedet. So the dad is really, he's in a fix, he doesn't know what to do. So at that point, Vasudeva goes to this lender, did my dad borrow some money to you? Here are some tamarind seeds. And he offers him the tamarind seeds as money. So at that point, the lender takes up the tamarind seed and he sees only gold coins. And he says, thank you very much, and he leaves. És akkor látja a kisfiú, hogy hát itt ugye ez a helyzet állt elő, és akkor mondja annak, aki a kölcsönt adta, hogy apukám, tartozik neked pénzzel? Hát fogadd el ezeket a tamarindmagokat. És akkor tele voltak ezek tamarindmaggal, odaadja ugye ennek a bankárnak, és akkor ő pedig látja, hogy a tamarindmagok helyett valójában aranypénzek vannak a kezébe, és akkor mondja, hát rendben van, akkor köszönöm szépen, és távozok. So this 3-year-old kid does this miracle at that age, again giving a hint that this is no ordinary person here. És akkor ez is mutatja azt, hogy ez a 3 éves kisfiú ilyen csodákat hajtott végre, hogy ő nem egy közönséges személyiség. And again, as I said, he's a very naughty kid, isn't it, at 3 years. Once his parents go to a wedding, and the parents are at a wedding, but this guy just runs away from the wedding, and then he walks some 10 kilometers, and he goes to Ananteshwara temple.
És akkor egyszer a szülei elmentek egy esküvőre, de ő meg hát nagyon huncut volt, és elszökött, és bement az Anantésvar templomba. And he is only 3 years old. So when his parents realize that he has gone somewhere, they go searching for him everywhere, and eventually they find him at Ananteshwara temple. They ask him, "How did you come here? Were you not afraid?" És akkor ugye a szülei, hát amikor észrevették, hogy nincs meg a gyerek, akkor elkezdték keresni, meg is találták itt az Anantésvar templomba, és kérdezték tőle, hogy hát hogyan találtál ide, hogy volt merszed egyáltalán idejönni. And at that time, this is a 3-year-old boy, he said, Krishna was always walking with me wherever I went. So when that happened, how can I be afraid? És akkor ez a 3 éves kisfiú azt mondta, én bárhova megyek, Krishna mindenhova jön velem, és hát ilyen helyzetben hogy is félhetnék. Yeah. So his father realized that this is again not an ordinary child, but he's very naughty. So he decides, you're too much trouble at home. I'm going to send you to a kindergarten. I'm going to send you to a gurukula for kids so that you stay away from the family, at least learn something. So they send him to this gurukula called Tatillana Gurukula. És akkor a szülei hát láttak, hát annyira sok rosszaságot csinál ez a gyerek, nem mehet ez így tovább, és akkor elküldték egy gurukulába, direkt így kisgyerekek számára, és itt a neve a gurukulának is. So even in the Gurukula, that was between 3 and 8 years of age, he is very, very naughty. He is running around playing tantrums and he's just not listening to his teacher when he is doing any lessons. He's actually sitting on a tree when the Gurukula is, when the students are being taught, he's sitting on a tree. 3 és 8 éves kora között járt ebbe az iskolába, de hát nagyon-nagyon rendetlen volt, sose hallgatott a tanáraira, engedetlen volt, és amíg a többiek tanultak, akkor csak fönt ült a faágon. So the teacher then goes to him and tells him off and said, why are you here? Why are you wasting my time? You're so naughty, you're not listening to my lessons. At that point, Vasudeva says, dear teacher, your lessons are very boring. És akkor így oda jön a tanár a fa alá, és mondja, te miért vesztegetted az időmet egyáltalán, te nem is akarsz itt tanulni, miért nem jársz rendesen az óráimra? És akkor mondja, hát kedves tanárom, a helyzet az, hogy nagyon unalmasak az óráid. You are very slow in your teaching. I already know all the things that you are about to say and teach for the next several weeks, so it is not interesting to me. Hát én már tudom előre a következő heteknek a tananyagát, amit tanítasz, és nagyon egyáltalán nem érdekel ez. So the teacher then says, oh, is that so? In that case, let me test you. Please recite all the things that I am going to teach over the next several weeks. Igen, hát akkor most hadd ellenőrizzem le, hogy tényleg így van-e. Kérlek, hogy most ismételj el mindent, amit a következő hetekben tanítani fogok. No problem. Vasudeva then recites the whole of they were doing Mahanarayana Upanishad. So he just recites the whole of the Mahanarayana Upanishad in the best possible way. Here is a kid who is around 6 years at this point, who has never apparently studied the Upanishads, and he just recites Mahanarayana Upanishad, which is part of the Krishna Yajurveda. És ugye ez a 6 év körüli kisfiú veszőhiba nélkül elismételte a Mahanarayana Upanishadot, amit annak előtte sose tanulmányozott, ami ugye a Krishna Yajurvédának az egyik része. So at that point his teacher says, you are up to something, you are going to be a great man, I am no teacher for you, please leave me. És ezen a ponton a tanár azt mondta, te egy nagyon nagy személyiség leszel, én senki se vagyok ahhoz, hogy téged tanítsalak, kérlek, hagyj el engem. So this 8-year-old boy, Vasudeva, then takes a resolve to re-establish Vaishnava Dharma. He says, my goal in life is I want to re-establish Vaishnava Dharma. És akkor ez a körülbelül 8 éves kisfiú ott kifejezte, hogy nekem az életcélom az, hogy újra megalapítsam a Vaishnava Dharmát. And he displays so many attributes of a sannyasi. When he was 8 years old, there is a documentation of an incident where his father observes this incident, where he is bowing down to every object in the universe. He is worshipping the stone, he is worshipping the flower, he is worshipping a pillar, he is worshipping everywhere. And his parents ask him, have you gone nuts? Why are you doing this? És ugye ő már 8 éves korában a szanyászik sokféle tulajdonságát kinyilvánította. Az egyik ilyen volt, hogy a szülei azt vették észre, hogy ő mindent imádja a virágokat, az oszlopot, a földet, mindent, és akkor kérdezték, hogy miért meg vagy te zavarodva, miért csinálod ezt? Yeah, but he says, dear father, Krishna is everywhere. He is in every object in this universe, and I am worshipping Krishna who is everywhere. And he reminds his dad, did Narasimha not come out of a pillar? This is an 8-year-old boy
talking to his father at that stage. He's still not gone to an official Gurukula to learn the Shastras, but he already knew the omnipresence of Krishna. És akkor ő elkezdte magyarázni az édesapjának, hogy hát kedves apám, hát Krisna, ő mindenütt jelen van, de vajon nem lépette ki Nisimhadev formájában az oszlopból? Dehogy nem, és ezért én a mindenhol jelenlévő Krisnát imádom, és ugye ez egy kisfiú, aki végül is nem is ment át végül is a megfelelő gurukula oktatáson, de mégis tudta Krishna jelenlétét tapasztalni mindenben. So this 8-year-old Vasudeva decides, I want to become a sannyasi. And he goes to the most popular monastery in Udupi, and his guru in that Udupi is a guru called Achyuta Preksha. He's also called Achyuta Prajna. So he goes to that guru and says, Guru, I want to take sannyasa, and I want to join your Gurukula, and I want to take sannyasa. I want to establish Vaishnava Dharma to a Mayavadi guru. És akkor Madhvácsária, ugye Vásudéva elment Udupi leghíresebb kolostorába, és megkereste ezt az Achyuta Préksha nevű úriembert, aki egy nagy májavádi guru volt. És ő mondta, kedves guruji, én szeretnék szannyászavatást elfogadni, és újra alapítani a Vaishnava dharmát, mondta ezt egy májavádinak. And of course, what happens, parents are very unhappy. They don't want their sons to become sannyasi at such an young age. So Madhyageha goes to his son and says, please him, who's going to look after, who's going to do our shraddha when we die, who's going to do that funeral pyre, who's going to do a shraddha if you become a sannyasi, please don't do this, they beg him. And then Vasudeva then says, okay, I will wait until you get another son. And he waits for his parents to have a son, and as soon as they've had the son, he goes to Achyuta Preksha again and seeks to become his student and also for sannyasa. És ugye a szülei persze nagyon aggódtak, hogy most akkor szannyászi lesz a kisfiúk, és akkor mondták, hogy jó, ki fogja elvégezni a gyászceremóniánkat, és stb. És akkor mondta nekik Vasudeva, hogy jó, akkor megvárom, amíg születik egy másik fiatok, és amint ő megszületett, akkor visszament a gurujához, és szannyászt kért tőle, meg a tanítványává szegődött. Yeah, and exactly like the Tautilanas Gurukula, Achyuta Preksha was not spared by Vasudeva. Although Vasudeva was a student, he kept asking Achyuta Preksha the most difficult question, because he was the Mayavadi teacher. There were no other teachers at that point. You had only Mayavada teachers. And he kept asking him the most difficult question. És ugye szokásos módon, ugye Vasudeva nem hagyta békén ezt a tanárát sem, hanem mindig ilyen nagyon trükkös kérdésekkel bombázta. Ugye ő egy májavádi volt, nem voltak más guruk abban az időben, és akkor a legnehezebben megválaszolható filozófiai kérdéseket. This is a 9-year-old boy who is actually questioning. So there is an incident where Achyuta Preksha, so the syllabus in the Gurukula is you study Advaita Vedanta, Advaita Mayavada philosophy, with a book called Ishta Siddhi by a person who wrote this called Vimuktatman. That was a standard text of those times. Ishta Siddhi of Vimuktatman. Szóval ebben az időben az egyik fő tananyag a Gurukulában a Vimukta nevű úriember által írt Ishta Siddhi, ami egy ilyen májavádi magyarázata a Védantának. És gondoljunk bele, hogy ez egy 9 éves kisfiú, aki éppen ezt a könyvet tanulja. And there is a very interesting incident when the teacher started teaching Vasudeva Ishta Siddhi. The very first line there is interesting, and Vimuktatman says, "I celebrate Krishna, etc." in the first line, and I am Krishna, and I am bowing to myself. És That is how he does the Mangalacharana. És a Mangalacsaránájában ennek a könyvnek az szerepel, hogy azt írja a szerző, hogy ó, tiszteleteljes hódolatomat ajánlom Krisnának, aki igazából én vagyok, és így leborulok saját magam előtt. So Vasudeva says, Guru, you are wrong. I want to stop you here. This particular line has got all the defects, not only in grammar, but also in philosophy, and it is a useless text. I will not read this text. És akkor ezen a ponton ő megállítja a guruját, és azt mondja, Guruji, ez a szöveg, amit te itt olvasol, nem csak nyelvtanilag nagyon hibás, hanem filozófiailag is. Én ezt a könyvet nem fogom tanulmányozni, ez nem jó. So that was the beautiful relationship between a student and a teacher, a Mayavadin, but here is a boy who wants to establish Vaishnava philosophy. So they have these arguments, and eventually Achyuta Preksha realizes that this Vasudeva is no ordinary kid, and he actually makes him the head of the monastery.
he actually passes on the head of the monastery to Vasudeva. És ugye ez a gyönyörű kapcsolat, ami kialakul itt guru és tanítvány között, hogy ez a kisfiú így hát végül is akkor rendre utasítja a guruját, és néhány, ugye, tehát elkezdtek vitatkozni, és aztán a guru rájött, hogy valójában ez a kisfiú, ez nem egy közönséges lélek, és megtette őt a kolostor vezetőjének. And he names him as Ananda Tirtha and then gives him the sannyasa and the head of the monastery. So, his name was From Vasudeva, he becomes Ananda Tirtha. És akkor ezt a nevet kapta, hogy Ananda Tirtha, és ő lett a kolostornak a vezetője. So at this stage he is only 16 years old. Ebben az időben ő 16 éves csak. Yeah. So he is the head of the monastery, 16 years old, starting debates with all the Mayavadins in that area or the Nyaya philosophers, the Buddhists, the Jainists who come and debate with him, and he is having this constant debates to establish Vaishnava Dharma. És akkor ugye 16 évesen, amikor már a vezetője volt ennek a kolostornak, elkezdett vitázni mindenféle más filozófusokkal, buddhistákkal, jainistákkal. Ez volt a fő tevékenysége, hogy megalapítsa a Vaishnava Dharmát. And many of the Mayavada philosophers will tell him this world is mithya. And they will give a syllogism as to just as how a snake is superimposed on a rope, similarly this universe is superimposed on this Brahman, and the universe is an illusion, and those kind of anumanas are logic. És akkor ugye a májavádik híresek arról, hogy mindenféle ilyen logikai módon próbálják elmagyarázni azt, hogy valójában minden üres ebben az univerzumban, és ahogy valaki egy kötelet kígyónak képzel, akkor ugyanúgy most elképzeljük ezt a világot, ami igazából nem is létezik. Ilyen logikai érveket hoztak. Can you just put the microphone closer? Sorry, yes. So what Acharya does in all these arguments is uses logic itself to establish the fallacies of logics of Mayavada and demonstrates what is the epistemological position of logic or reasoning or anumana in philosophy. So that is why he gets a name called Anumana Tirtha. So that's another name of Ananda Tirtha. Ugye Ananda Tirtha akkor elkezdte ugye azt a logikát, amit a májavádik próbáltak a saját filozófiájuk kifejezésére vagy megalapozására használni. Ő szintén ugyanezzel a logikával győzte le ezeket az érveket, és amit ő megalapozott az az, hogy elhelyezte a logikának a szerepét epistemológiailag a filozófiában, hogy valójában mi a szerepe a logikának, és ezért kapta ő az Anumana Tirtha nevet, ugye az Anumán az logikát jelent. Yeah. So this Anumana Tirtha or Ananda Tirtha continues to have various debates, and every debate he wins, of course. Everybody who comes to his monastery loses the argument about establishing I am Brahman, establishing the mithyatva of the universe. He defeats everyone, and then he makes a trip to South India. És akkor Anumana Tirtha minden vitát megnyert, természetesen minden filozófust legyőz, és akkor elindul Dél-Indiába. And throughout his journey, wherever he goes, he establishes devotional service to Lord Krishna is the only route for salvation. And he does that when he is 16 years of age. He is doing this tour of South India. Wherever he goes, he established the Vaishnava Dharma at that young age. És akkor, amint utazik Dél-Indiába 16 évesen, akkor mindenhol megalapozza a Vaishnava Dharmát, ahova csak utazik. So when he is 16 years old, he has a divine call to go and see his guru, who is Vedavyasa. His guru is not Achyuta Preksha. His real guru is the Vedavyasa, who is the incarnation of Srimad Narayana himself. Krishna himself incarnates as Krishna Dvaipayana, Vedavyasa. So he decides, I need to go and see my guru in the Himalayas. És akkor 16 évesen, így a dél-indiai utazásai során kapja ezt az isteni hívást, hogy meg kell látogatni az igazi guruját, aki nem az Achyuta Preksha, hanem Srila Vyasadeva, aki ugye a Himalájában lakik, és Krishnának az inkarnációja. So he actually composes his very first work is called Gita Bhashya. He writes a commentary of the Gita because he doesn't want to go to Vedavyasa empty-handed. He wants to offer him something, and he decides, I want to offer Gita Bhashya to my Acharya so that he can examine it and see whether it is worthy of study.
És akkor úgy gondolja, hogy hát ha meglátogatom a gurumat, akkor jobb nem üres kézzel menni, és akkor megírja az első művét, aminek Gita Bhashya a címe, hogy akkor ezt felajánlja Vyasadevnek, hogy ez méltó-e arra, hogy tanulmányozzák-e vagy se. So there are beautiful pastimes of his journey to Badri, where Vedavyasa is, and he writes the Mangalacharana sloka of his Gita Bhashya, and it goes like this: Devam Narayanam Natva Sarvadosha Vivarjitam Paripurnam Gurumshtan Gitartam Vakshami Shaktitaha. He writes the first verse. He said, I'm going to write this Bhashya on Gita as per my full capacity. So, and then he, sorry. És van egy csodálatos története annak, hogy hogyan jött el végül is Badriba, ahol ugye Vyasadevvel találkozik, és a Mangalacaranájában, a bevezetőjében a művének írja ezt a gyönyörű verset, ami arról szól, hogy a lehető legjobb tudásom szerint írom meg ezt az alkotást. So at that time Vedavyasa says, Dear Ananda Tirtha, if you start writing the bhashyas of the commentary of the Gita with all your knowledge, the mundane souls actually will not understand it. You're actually, what you have written is, you've written it with very, very little effort. You have not put too much effort. If you had actually put too much effort, this Gita Bhashya would have been so deep and profound that the mundane souls would not understand it. But you have written it very well. So Vedavyasa actually corrects his Mangalacharana sloka as Devam Narayanam Natva Sarvadosha Vivarjitam Paripurnam Gurumshtan Gitartam Vakshyami Leshataha. És akkor Vyasadev mondja neki, hogy hát kedves tanítványom, hogy mert ugye azt mondja, hogy a legjobb tudásom szerint fogom megírni. És akkor Vyasadev mondja, nézd, hogyha te a legjobb tudásod szerint írtad volna meg, akkor az annyira magas röptű lenne, hogy a hétköznapi emberek nem is tudnák megérteni. De én úgy látom, hogy te nem a legjobb tudásod szerint, csak inkább nagyon könnyedén, egyszerűen írtad meg ezt az írást, hogy mindenki megérthessen. És akkor így Vyasadev kiavítja a Mangalácsaranát ezzel a szóval. Yeah. And then Vedavyasa says, okay, I'm so pleased with you, come to my house, come to Uttara Badri, come and stay with me for a few days. So he goes to Uttara Badri. For those of you who've gone to Badri, there is the Badri, there is the Uttara Badri, the journey of the Pandavas through the Badri. So there is the Uttara Badri where Vedavyasa is. So Ananda Tirtha goes, stays with him. They have a lot of discussion. Vedavyasa teaches him lots of new things. He studies all sorts of scriptures with Vedavyasa. And then he goes to a place called Narayana Ashrama. There is another place that is described in the scriptures, Narayana Ashrama, whereas Narayana himself is there. So here is a pastime. Vedavyasa, who is the incarnation of Krishna himself, Narayana and Krishna are the same. So they meet up with Madhva and he says, Madhva, Ananda Tirtha, go and write Brahma Sutra Bhashya. És akkor ekkor történik az, hogy Vyasadev meghívja őt magához, hogy gyere, látogass meg itt fönt a Badarikásamba, ami ugyanaz a hely, amin keresztül a pándavák is ugye elhagyták ezt a világot, és akkor elmennek utána, ott sok időt eltöltött Ananda Tirtha, és sokat tanult Vyasadevtól a különféle szentírásokról, és utána elment egy Narayan Tirtha nevű helyre, ahol maga az úr Narayan lakozik, és akkor így módon végül is Krishna inkarnációjában Vyasadevval és Narayannal személyesen is találkozott Ananda Tirtha, és azt kérték ők tőle, hogy most menj, és írd meg a könyvet, ami ugye a Brahma Szútrákat magyarázza. So, Ananda Tirtha, who is by now called Madhvacharya, composes the Brahma Sutra Bhashya, and he starts doing discourses of the Brahma Sutra and refutes Shankara Brahma Sutra Bhashya and says, Shankara Bhashya is fundamentally, it's a wrong approach to salvation. And he establishes Vaishnava Dharma through Brahma Sutra Bhashya. And he travels back to Udupi. And as he is traveling back to Udupi, again he has various debates with various Mayavadins. És akkor ezekben az időben, amikor ő visszatér Badarikásomból, akkor már Madhvácsária a neve. És akkor így hazafelé, ugye ahogy ment Udupiba, akkor szintén különféle vitákat folytatott a májavádikkal, és ugye megírta a saját művét, ami a Vaisnava értelmezése a Vedanta Szútrának, és vitába szállt a májavádikkal, és kifejezte azt, hogy a Sankara által írt magyarázata a Vedanta Szútrához, ez teljesen hibás és tévút a felszabadulás felé. So one of the famous interaction of a Mayavadin philosopher, and in those times in south of India there was
a great Mayavadi philosopher called Shobana. So he has a debate on the mithyatva of the world. The world is an illusion and there is a discussion. How can the world be an illusion? So Shobana comes to Ananda Tirtha and has this debate. Szóval Dél-Indiában utazva találkozott Madhvácsára egy úriember, akit Shobana Bhattának hívtak, aki egy kiemelkedő májavádi tanító volt. És akkor ők elkezdtek vitatkozni, és a vita elért ahhoz, hogy mi is ez a mrittyá, vagyis ez az illúzió, hogy ugye a májavádik azt mondják, hogy a világ az illúzió, és akkor erről kezdtek vitázni. Yeah. So as you know, mithyatva it's not the Buddhist view of asad. Universe is not asad according to Mayavadis. Universe is sadasad vilakshana. Okay, it is not asad, it is sadasad vilakshana. So these are finer points of philosophy, but what Acharya establishes with that argument with Shobana Bhatta is, world is not sadasad vilakshana. Okay, and Shobana Bhatta actually loses that debate. Szóval elkezdtek vitatkozni, mert ugye a buddhisták azt mondják, hogy ez a világ ez aszat, és a májavádik azt mondják, hogy szadaszat vilaksana, de az Acharya pedig bebizonyította, hogy ez nem így van, és akkor ez a májavádi el is vesztette a vitát. So what Acharya described as that why sadasad vilakshana is not right, we do not have time to discuss this. Perhaps I come in 6 months' time and we have another class to talk about it. Na most az, hogy mi volt az, amit az Acharya elmagyarázott, hogy miért nem igaz ez a szadaszat vilaksana, erre most nincs időnk, de remélem 6 hónap múlva vissza tudok jönni, és akkor majd elmondom. But what happened was, Shobana Bhatta lost the debate and he became a sishya or a student of Madhvacharya. És akkor ez a Shobana Bhatta elveszette a vitát, és Madhvacharya tanítványa. And he is celebrated as one of the greatest Vaishnava philosophers of his time, called Padmanabha Tirtha. So he changes his name and he becomes Padmanabha Tirtha, and then he goes around and spreads the Vaishnava philosophy. Here is a Mayavadin all his life, changes to a Vaishnava philosopher and starts describing and celebrating the Brahma Sutra Bhashya. És akkor ez az úriember fölvette a Padmanába Tirtha nevet, Madhvacharya tanítványa lett, és az élete hátralevő részében járta egész Indiát, és mindenhol a Vaisnava dharmát, és a Brahma Sutra Vaisnava magyarázatát prédikálta, aki korábban májavádi volt. So the pastimes of Madhvacharya, by this time he is an adult, right? He is growing and he is doing this debate. He is defeating every Mayavadin on the land. They fall at his feet, they become his Sushya, and the Vaishnava philosophy is spreading, and this is going on. At that point, once what Acharya decides is, he wants to go to the sea. És akkor, ahogy úgy járja Indiát, akkor minden májavadit legyőzök, mind a lábához borulnak, vaisnavák lesznek, és így terjed a vaisnava dharma, de egy ponton az Acharya arra vágyik, hogy elmenjen a tengerhez. Okay. So this is a very beautiful incident. It is a profound incident that happens. So the Acharya is going to the ocean for a bath. So before that, he is composing a work called Dvadasha Stotra. He is composing this. It's of 12 adhyayas, 12 chapters, praising Krishna. So he is doing this Dvadasha Stotra. He has completed the 5th adhyaya. He is going to the ocean to have a bath. At that time, he is beginning to meditate. Then he sees a ship in the ocean. So there is this ship in the ocean which is lost. There is a wind. The ship is not under control. It is soon going to hit the cliff and collapse. And the captain of the ship is asking for help. And at that point, Acharya Madhva opens his eyes, sees this. He takes his what he is wearing over him, and he waves it. He waves it. And as soon as that happens, the ship stops, it settles down, everything calms down. Szóval akkor ugye az Acharya elér a tengerhez, és éppen ebben az időben a Dvadasha Stotra című művén dolgozik, ami 12 fejezetből áll, és Krisnát dicsőít, éppen akkor fejezte be az 5. fejezetet. És amint lemegy éppen az óceánhoz, hogy fürdőt vegyen, akkor látja, hogy egy tengerjáró hajó, akkor ott elakad, úgy megfeneklik, és a kapitány úgy nagyon integet, hogy segítséget kérjen. És akkor Madhvacharya leveszi a csadarját, és elkezd vele így integetni, irányt mutatni, és akkor a kapitány az ő iránymutatását követve ki tud kerülni erről az átonyról, és ki tudnak kötni, és minden helyre áll.
So the captain of the ship is very grateful, so he comes to Acharya and says, "You've saved my day, you have rescued my ship. What can I offer you as a gratitude of your service?" És akkor persze a kapitány nagyon hálás az ácsárjának, és mondja, hogy te megmentetted a napomat és a hajómat, mi az, amit hálám jeleként adhatok neked? And Acharya says, "I don't want any monies, but you are carrying some gopi chandana in your ship." Én nem kérek semmi pénzt, de a hajódon egy kis gopi csandant szállítasz, úgy tudom. Give me those gopi chandanas to me. Kérlek, add nekem ezt a gopi So csandant. the ship captain gives the gopi chandana with great humility, and the Acharya accepts this, and it transpires the first gopi chandana cloth has Lord Balarama. És akkor, amikor átveszi, ugye nagy hálával a kapitány odaadja a gopi csandant, és az első darab gopi csandantban az Úr Balarám lakozik. And the second gopi chandana, when it breaks open, there is Krishna there. És amikor a másik darab gopi csandan is eltörik, akkor pedig Krishna van benne, ott találják. So what Madhvacharya then does is, he takes that Krishna and install this in Udupi. És akkor magával viszi Krishnát, és beavatja Udupiban. Yeah, so I don't know if anybody has been to Udupi. Has anybody been to Udupi here? Volt, aki már volt Udupiban közületek? You should visit. It's an amazing place. That same Udupi Krishna that Madhvacharya did puja is still there, and it is still being worshipped every day. Menjetek el Udupiban, nagyon szép, ugyanaz az Udupi Krishna, akit Madhvacharya imádott, most is ott lakik, és minden nap gyönyörű imádatban. So what we want to do here is, of course we don't have time to recite the whole of the Dvadasha Stotra, but the very first verse of Dvadasha Stotra that Acharya Madhva recited as he was bringing the Krishna to Udupi, when he was carrying the Krishna, he composed the rest of the Dvadasha Stotra, which everybody recites and celebrates in that part of the world. But what I would want to do is, our team is going to recite the very first verse of Dvadasha Stotra, praising Lord Krishna, and I would want all of us to recite that. És olyan szép, amit ugye Madhvacharya vitte az ölében Krishnát, hogy Udupiba beavassa, akkor ezen az út során írta meg a maradék részét ennek a Dvadasha Stotrának. És persze az egészet nem tudjuk elénekelni, de a kis csoportommal legalább az első verszakot elénekeljük, ami Krishnát dicsőíti. Go for it. Vande Vandyam Sadanandam Vasudevam Niranjanam Indyapati Madhyadi Varadesha Varapradam Vande. So thank you very much. So Madhvacharya recited, the Udupi temple was installed, and it was all fine, and there were so many other pastimes that happens in Acharya's adulthood. We don't have time to go through all this, but there are lots of works on Madhva Vijaya. Look at this. So what I want to say here is, when you see these pastimes of Acharya, he demonstrates two qualities all the time. Knowledge, strength. Knowledge, strength. Those are all the ideas. Bhimasena, knowledge, strength. Hanuman, knowledge and strength. Knowledge of whom? Krishna. So he demonstrates this throughout his life and shows to us as to what levels we can reach if we worship Krishna in the spirit in which Acharya was doing. És ugye nagyon sok más kefterése is volt az Ácsárjának, amelyeket sajnos most nincs időnk elmondani, viszont amit minden alkalommal kinyilvánít, az két tulajdonság, a tudás és az erő. És ez mutatja nekünk, hogyha megfelelően imádjuk Krisnát, akkor milyen tudásra és erőre tehetünk mi is szert. So one of the few slides on the pastimes, I need to point out Trivikrama Pandita, who was another great Mayavadi. And he has a debate with Acharya over 15 days, and he loses that battle.
at this juncture. És Trivikrama Pandit egy másik nagy májavádi volt, akivel 15 napon át vitázott az ácsárja, és ő is persze elvesztette a vitát. And he becomes a great Vaishnava philosopher, and his son is Narayana Panditacharya, who actually writes the biography of Acharya Madhva. És akkor Trivikrama Pandit is persze Madhvácharya követője lesz, és az ő fia az a Narayana Pandit, aki aztán megírta az ácsárya élettörténetét. So here is one of the pastimes when he was very old. He was 79 at this point, yeah, and he was meditating, and there were two wrestlers, and they came. He was reciting the Vedic mantras, and he was meditating, reciting the Vedic mantras, and two wrestlers, really strong wrestlers, come to him and say that you look like an old man. But we want to test your... People say that you are very strong, but we want to test your strength. És akkor az ácsárya életének utolsó szakaszában, itt akkor 79 éves volt, és éppen meditált, és a védikus mantrákat ismételt, amikor két birkózó jött arra, és mondták, azt hallottuk, te nagyon erős vagy, hadd tegyünk próbára. So Acharya, when he is 79, says, if you two wrestlers really have the strength, try and strangle my neck so that I cannot recite the Vedic mantras. And they try to strangle his neck. Nothing happens. He continues to recite the Vedic mantras, celebrating Krishna. És akkor a két birkózónak mondja, jó, hát le akartok tesztelni, akkor csak nyugodtan szorítsátok meg úgy a nyakamat, hogy ne tudjam a védákat ismételni, és akkor persze megpróbálják, de nem sikeresek benne, hanem ugyanúgy gyönyörűen So even when he was 79, he shows his strength and jnana. So 79 is an important age because we now come to the end of the pastimes of Srimad Acharya, because now he says, my role, my appearance on this world to establish Vaishnava Dharma is coming to an end. És akkor 79 évesen érezte úgy az ácsárja, hogy az én szolgálatom, hogy megalapozzam a Vaishnava Dharmát, már a végére kezd érni. And I want to go back to my guru and I want to study more, so I want to go back to Vedavyasa in Badri. És akkor szeretnék visszatérni a gurumhoz, Vedavyászhoz Badriba, hogy többet tanuljak tőle. So he goes to the same Ananteshwara temple and starts reciting Maha Aitareya Upanishad. And as he is reciting the Upanishad, he disappears. És akkor elmegy ugyanabba az Anantaishvara templomba, és ott elkezdi az egyik Upanishadot ismételni, és akkor eközben eltűnik, eltávozik. So although Acharya is not here, in the 12th century, between 12th and the 13th century when he was there for 79 years, there were so many people, Mayavadins, who saw Acharya walking on earth. They converted themselves to Vaishnavites, and they were fortunate enough to see Acharya and see how he conducted his life. És ugye sajnos az ácsárya már nincsen velünk, de a 12.-13. században, amíg ugye itt volt a Földön, annyi más nagy tanítót térített Vaishnava hitre, akik akkor láthatták az ő csodálatos tetteit. But we are here now in the 21st century. We cannot see the great souls like Srimad Acharya, but we can see Acharya in his works. De sajnos most ugye itt vagyunk mi a 21. században, ahol nem láthatjuk Madhvácsáryát személyesen, de láthatjuk őt a tanításaiban. So Prabhu, how much time have I got? Am I keeping time? Now it's 8 officially, but I think 10, if someone 15 have to minutes go, is good. then they can, and otherwise 10-15 they can stay. minutes we'll finish the next half where we will say in all his works what the philosophy. So 10-15 minutes. Még egy Is that 10-15 percet beszélne a tanításairól, hogyha ez lehet. So here is the real life image. I've shown only the cartoons, right? But this is the birthplace of Madhvacharya. Ez Madhvácsária szülőhelye, még most is ott van. His house is still there. This is the place where he had Akshara Abhyasa. So even now, if we need to get our kids done Akshara Abhyasa, people go to this place and get the Akshara Abhyasa done, where Vasudeva had his Akshara Abhyasa. That place is still there. This is a place where, when in childhood, he actually lifted this stone slab, which weighs a few tons, and he demonstrated his strength when he was a child by lifting this slab, which is still there. The tamarind seed that I was talking to you about, the tamarind tree is there. There is a Vasudeva Tirtha in Pajaka, where he does this Tirtha to his mother. There is a huge 32 feet statue of Madhvacharya now as you go into Pajaka Kshetra. So you worship this statue and then you go elsewhere. There is an Ashwatha tree that is still there that Acharya had planted, wherein when he was a child, I haven't told you this, as a child he was running around with a danda, a stick,
And his father said, "Why are you running around like a stick?" I said, "I am going to become a sannyasi and I am going to establish a Vaishnava dharma." And he goes and puts that stick and that becomes a Ashwatha tree. So all ezek a helyszínek mind ugye Padzsakak sétrán, az ő szülőföldjén találhatók, azt a hatalmas követ fölemelte, annak a tamarintfának a magjai váltak aranyá, ezt az anyukájának készítette ezt a tavat, ez a hatalmas szobor, ez nemrég került beavatásra ugye Madhvácsárjáról, és ez a fa pedig abból a botból nőtt ki, amivel Madhvácsárja szaladgált gyerekkorában, és mondta, szannyászi leszek, és megalapítom a Vaisnava dharmát, a földbe vágta azt a botot, és abból nőtt ki ez a fa. So, more areas. This is the Ananteshwara temple where Acharya disappeared. Itt távozott el az Acharya. This is the place where he was reciting his Aitareya Upanishad, and this is where he has disappeared. So if you go to Udupi, you can see all these places of Acharya. Udupiban megtalálhatók ezek a helyszínek. Okay, so I hope you found it interesting. So the works of Acharya, as I said, throughout his 79 years, he was always writing. All that he did was writing, in the sense he would say, his students will write things down. And he did a total of, now we know there are 40 works, but the first 37 works are called Sarva Moola Granthas. Itt láthatók az ő művei, egész életén át írt, és néhány művét a tanítványai írták le, és a Sarva Moola Mantras, tehát ez a műveinek az egyik része. So they are called Sarva Moola Granthas. I will just say a few. Gita Bhashyam, Gita Tatparyam, Isha Upanishad Bhashyam, Talavakara Upanishad Bhashyam, Katha Upanishad Bhashyam, Atharvana Upanishad, Mandukya Upanishad, Shat Prashna Upanishad, Aitareya Upanishad, Taittiriya Upanishad, Chandogya Upanishad, and Brihad Bhashyam, the 10 Daso Upanishad Bhashyas. Brahma Sutras, 4. Brahma Sutra Bhashyam, Anubhashyam, Nyaya Vivaranam, Anuvyakyanam. This is a typo here. Anuvyakyanam, Anubhashyam, Nyaya Vivaranam. Rigveda Bhashya, Rig Bhashyam. Then there are something called 10 primary works, philosophical text of the philosophy of realism, as opposed to Mayavada. Tattva Sankyanam, Tattva Vivekaha, Vishnu Tattva Nirnaya, Tattvodyotaha, Katha Lakshanam, Pramana Lakshanam. These three are important. That completely dismisses the philosophy of Mayavada. Itt felsorolta a fő műveit, és ez a 3 utolsó, ez teljesen porrázúzza a Mayavadi filozófiát. If anybody wants to have a comprehensive understanding and refute the Mayavada philosophy, I would strongly encourage them to read these tracts. Ha valaki szeretné megtanulni azt, hogy hogyan lehet teljesen legyőzni a Mayavad filozófiát, ezt a 3 művet ajánlom. Upadi Kandanam, Mayavada Kandanam, Prapancha Mityatva Mana Kandanam, Mahabharata Tatparya Nirnaya, Bhagavata Tatparya Nirnaya. So these are all key works of Acharya. Ezek a kulcs művei az Acharya. Yeah. So we don't have time to go through all this, but I have one final slide that actually summarizes in all these works of Acharya, what philosophy did he actually establish of Vaishnava Dharma? What was his core philosophy in this? Yes, from his life we understood how he demonstrated Jnana, Bhakti, Vairagya, and how did, in his works, what did he say? És akkor az utolsó szlájdomon röviden összefoglalom az ő tanításait, mert ugye az egész élete során ezt a 3 tulajdonságot, ugye a Gyána, Bhakti és Vairagya tanította, de ez a szlájd összefoglalja az ő filozófiai tanítását. So I think this is a very important thing. When you study any Acharya's writings, you also try and study the style. How do they write it? What are they thinking and how do they write? So here is a summary of Acharya's styles of work. Ugye, amikor egy Acharjának a filozófiáját, műveit tanulmányozod, akkor fontos, hogy megismerd azt a stílust, amiben ő megközelíti az egész ugye, írást, és akkor itt most erről olvashatunk. So this is Acharya's style. Completely evidence-based. Use evidence from Veda, Ramayana, Mahabharata, Pancharatragama, Purana, Vedanta Sutra, Brahmatarka and so on. Very little of his own thoughts. Szóval ami az ő stílusát nagyon meghatározza, hogy rendkívül ilyen bizonyíték alapú, az azt jelenti, hogy a védákra, a puránákra, az itihászákra alapozza, és nagyon keveset ad hozzá a saját gondolataiból, főleg hivatkozik. So this is the primary characteristics of Acharya work, where he has never given in his works, when you read it, his own views.
And every aspect of the sutra or anywhere he would only cite the Upanishads, Vedas, Puranas and so on. Say this is what the Purana is saying, this is what the Upanishad is saying, this is what the Veda is saying. That's it. Never his opinion. So that is a classic style of Acharya's Ez work. így klasszikusan meghatározza az ácsárjának a munkáját, hogy nagyon keveset fejti ki a saját véleményét, hanem mindig csak a szentírásokét ismétli. And another characteristic style of the Acharya is he will refute wrong knowledge. He will not hesitate from saying this philosophy is wrong and then establish what is the right philosophy. So refuting wrong knowledge and establishing true knowledge is a consistent feature of his work. És az ő munkásságának egy másik kulcs jellemzője az, hogy egyáltalán nem szégyenlős azon a téren, hogy kifejezze, ha egy filozófia rossz, hibás, és ugyanakkor megalapozza, hogy mi a jó, helyes filozófia. Tehát legyőzni a rosszat, megalapozni a jót. So the Acharya's approach is true knowledge is of two types. One is true knowledge. The other thing is also knowing what is false knowledge. You should also know properly what is false knowledge, and you should also know what is true knowledge. Azt mondja, hogy az igaz tudás az kettő dologból áll. Egyrészt tudni, hogy mi az igaz, és tudni, hogy mi az, ami nem igaz. And Acharya's view there is, if you know what is the right knowledge that enhances your bliss in moksha, but if you know what is wrong knowledge, you eliminate samsara. Eliminate. Remove. Igen. Tehát azt mondja, hogy ha az ember tudja, hogy mi a jó tudás, az lehetővé teszi a lelki tökéletesség örömének a megélését, a tapasztalását, és ha az ember tudja, hogy mi a rossz tudás, ez pedig segít abban, hogy elhagyjuk a szamszárát. Yeah. So, in all his philosophies, this is my concluding slide, there are 9 tenets. All of Acharya's philosophy will fall under 9 tenets of Vaishnava faith. So this was initially composed by a great Vaishnava philosopher called Vyasatirtha. And it goes like that. Shriman Madhvamate Harihi Parataraha Satyam Jagat Tattvato Bedaha Jivaganaha Harer Anucharaha Nichocha Bhavangataha Muktihi Naija Sukha Anubhutihi Amala Bhaktishcha Tat Sadhanam Hekshadi Tritiyam Pramanam Akhila Amnayaika Vedyo Harihi. So these are the 9 tenets, and I'll spend the next 5-10 minutes going through those 9 tenets. So ez a 9 része az ő filozófiájának, amit Vyasatirtha foglalt így össze, tehát minden tanításában 9 kategóriába sorolható. So Vyasatirtha composed this, he was around between 1460 to 1539, but we know Baladeva Vidyabhushana in the 17th century, he did a work called Prameya Navaratnamalika. Szóval ugye láthatjuk, hogy Baladi Vidyabhusan jóval később összefoglalta ugyanezeket a tanításokat az ő művében, Ratnamalika, Prameya Ratnamalika. So that Prameya Navaratnamalika of Baladeva Vidyabhushana summarizes the Prameya Navamalika of Vyasatirtha, who was 250 years before him. Szóval Baladi Vidyabhushana összefoglalja Vyasatirthának a 300 évvel korábban írt művét a saját könyvében. Yeah. So what did he say? We don't, as again said, I've got a number of slides. We don't have time to go through all this, but I just want you to recite this with me as to what he said. Harihi Parataraha. Harihi Karataraha. Krishna is the greatest. Krishna a leghatalmasabb. Yeah. Krishna is the greatest. There is nobody equal to him. There is nobody higher than him. Everything in the universe is under his control and they are below him. That is the very first tenet. Yes? Harihi Parataraha. He created this universe. Tehát Krishna, ő a leghatalmasabb, senki sem nagyobb nála, vagy egyenlőbb vele, és ő teremtette az univerzumot. This Krishna created this universe. This universe is not an illusion. It is a real creation of Krishna. Satyam Jagat. És a második az az, hogy ezt az univerzumot Krishna teremtette, tehát ez nem illuzórikus, hanem valódi.
Tattvato Bedaha, you see differences everywhere. There is the Jada, which is the material universe. There are the Jivas, like you and me. Then there is this Krishna, he is there. Gita talks about these various entities. So there are different entities in this universe. So there is difference, and this difference is real. És arról is beszél, hogy ebben az univerzumban tapasztaljuk a különbségeket. Van maga az univerzum, van maga a teremtője az univerzumnak, és vannak az élőlények, és a Bhagavad Gita beszél ezekről, és ezek a különbségek valódiak. And here is the fourth very important tenet. He said, the jivas are here. Jiva ganaha harer anucharaha. All jivas are eternal servants of Krishna. És a negyedik az az, hogy minden jiva, vagyis lélek, Krishnának az örök szolgája. Nichocha bhavangataha. Some jivas are far more elevated than other jivas, and they attain higher levels of bliss. And there are some jivas who also attain bliss and moksha. So there are various types of jivas. Különféle lelkek vannak, akik nagyon magas szintjét érték el a lelki tökéletességnek, vannak, akik alacsonyabb szinten állnak. Jivas achieve salvation, they achieve mukti, they achieve moksha. What is this moksha? This moksha is muktihi naija sukha anubhutihi, which means the jiva's moksha is the realization of their own blissful nature and their constant dependence and companionship with Krishna. És akkor, hogy a lelkek elérhetik a muktit, vagyis felszabadulást, de mi is ez a mukti? Nem más, mint hogy a lélek megvalósítsa a saját örömteli természetét Krishnával való örök kapcsolatában. Here is another important tenet, the seventh tenet. How do we achieve salvation? How do we achieve mukti and moksha? Amala bhaktishta tatsadhanam. Devotional service or bhakti is the only route to salvation. És hogyan érhetjük el ezt az üdvözülést? Hát sehogy máshogy, mint az odaadó szolgálattal. How to obtain bhakti? Bhakti comes only with knowledge. With no knowledge, you cannot have a good bhakti. It just becomes a dry devotion. If one has deeper knowledge of Krishna, then the intensity of that bhakti increases. És hogyan lehet igazi baktira szert tenni? Tudás által. Ha valakinek nincs igaz tudása, a baktia sem lesz igaz. Ha nagyobb tudással rendelkezik valaki, akkor az odaadása is nagyobb lesz. So, getting the knowledge of Krishna becomes important. A Krishnáról szóló tudás elsajátítása így módon nagyon fontossá válik. And the eighth tenet says, Hakshadi Tritiyam Pramanam. There are only three modes of knowledge, three means of knowledge. Pratyaksha, Anumana and Agama. Ez a három szintje van a tudásnak. The three knowledge, one is perceptual knowledge, the other one is knowledge through inference, and the third one is knowledge from the scriptures. Érzéktapasztalat, logika és szentírásokból nyert tudás. But Hari's knowledge can be obtained by only one supreme means. And what is that? Akhila amnayaika vedyo harihi. Amnaya means Vedas. Hari, the greatness of Krishna, can be known only through the Vedas. And that was the final ninth tenet of Acharya. Akhila amnayaika vedyo harihi. So, hogy a Krishnáról szóló valódi tudás elsajátításának egyetlen módja az, hogy a szentírásokból kapjuk meg azt. So, Hari is Parataraha. Krishna is the highest. And how do we know him as the highest? Akhila amnayaika vedyo harihi. He can be known only through the Vedas. And when we interpret the Vedas using the Brahma Sutras, we get the knowledge of Krishna. And that knowledge of Krishna, the more knowledge we get about him, the more devotion we get from about him. The more devotion we get, eventually we get his grace. And when we have his grace, that is when our solution for salvation is. So without grace, without divine grace, there is no way of our salvation, is the declaration of Madhvacharya.
Szóval Krisna, ő a legfelsőbb, a róla szóló tudás a védákból származik, és az odaadó szolgálat által nyerhetjük el az ő kegyét, és az ő kegye nélkül nem lehetséges az üdvözülés. So, I want to conclude today to say that this devotional service to Krishna is so beautifully manifested itself in Krishna Valley. So I just wanted to conclude by saying, Mohanadasa Prabhu, thank you so much for looking after us in the last 3 days and showing us the Krishna Valley and all the devotional service that you are doing. És ugye itt arra a konklúzióra jutottunk, ezzel szeretném befejezni a beszédemet, hogy ez az odaadó szolgálat olyan csodálatosan valósul meg itt Krishna völgyben, és hogy ezt az elmúlt 3 napban nagyon szép volt látni. And we thoroughly enjoyed all the Bhagavatam classes and the kirtans and so on. Again, telling this key message of Acharya, saying that Amala Bhaktishta Tat Sadhanam. Amala means pure, Bhakti is devotion. That is the only sadhana to attain Krishna. And hopefully for us to mature into that Amala Bhaktishta Tat Sadhanam, to be, it looks like we need to be coming to Krishna Valley again and learn from yourselves, your humble selves, that how the devotional service should be practiced. So over the last 3 days, I have certainly learnt a lot from how you do your devotional service. És nagyon csodálatosak voltak a Bhagavatam leckék és a kirtanok, és azt gondolom, hogy ahhoz, hogy mi fejlődhessünk a tiszta odaadó szolgálatnak a gyakorlatában, újra és újra vissza kell majd térnünk ide. Az elmúlt 3 napban nagyon sokat tanultam a ti odaadásotokból. So on that note, Krishna Pranamastu. Thank you very much for listening to me. If there are any questions or any discussions, please feel free to contribute. Hare Krishna. Ezekkel a gondolatokkal szeretném megköszönni a figyelmeteket, és hogyha van kérdés vagy hozzáfűzés, akkor állok rendelkezésetekre, egyébként pedig Hare Krishna. So let's recite Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Kegyelme Madhusudan Prabhu ki jai, Srimad Madhvacharya ki jai. Hare Krishna. Góra Bhakta Vrinda ki jai, Srila Prabhupád ki jai. Köszönöm szépen, kedves bakták, a részvételeteket. Hare Krishna.